Köszöntöm a nézőket. Toma Viktória vagyok, a közügyek hírháttér következik. Mai témáink, hogy kevés gyermek születik Szerbiában, érdemese bogyós gyümölcsök termesztésébe fogni és hogyan, egészséges-e sok tejet fogyasztani. Azután szó lesz a szerb és a magyar hadsereg közötti együttműködésről és a behívókról, illetve egy interaktív környezetvédelemmel kapcsolatos foglalkozást is bemutatunk. Tartsanak velünk! Kevesebb gyermek születik ma Szerbiában, mint a balkáni háborúk idején. A szakértők szerint 2061-re akár 20-30%-kal is csökkenhet Vajdaság, illetve Közép-Szerbia lakossága. Szerbia ugyanis egyike a világ 32 országának, amelyben csökken a születések száma, öregszik a lakosság, de a kivándorlás is negatívan befolyásolja a demográfiai mutatók alakulását. A világ össznépessége rohamosan emelkedik. 4 milliárddal élünk többen a bolygón most, mint fél évszázada. Negatív természetes szaporulata csak 18 országnak van, amelyből 17 Európában helyezkedik el. Köztük van Szerbia is. Országunkban egyre nehezebben vállalnak gyereket az ifjú párok. Területeinken már a kétgyermekes családmodell fenntartása is gondot okoz. Garbac Adél nagyon örült annak, hogy testvére született. Vártam azért, mert akkor lehet valakivel végre együtt játszani. És miket szoktál kisöcséddel csinálni itthon? Játszani, amikor szomorú, akkor megvigasztalni. Miket játszatok együtt? Lovasat, hogy ő megpróbál a hátamra ülni, én meg szökök tőle. Akkor ti nagyon élvezitek együtt a játékot. Apa és anya is szokott veletek játszani? Igen. Miket szoktatok így együtt családiasan játszani? Kempingezünk. Hogy néz ki az, amikor ti kempingeztek? Elkészítjük a piknikpokrócot, és utána beülünk az autóba és elmegyünk. Adél anyukája, Sarolta, fiatalként mindig is két gyermeket szeretett volna. Ma úgy gondolja, hogy a harmadik gyereket is bevállalta volna, ha az elsőt nem a 30-as évei második felében hozza világra. Én személy szerint tényleg azt vallom, hogy amikor az ember úgy érzi, hogy annak itt az ideje, mikor úgy érzi fejben is, vagy lélekben is, hogy annak itt az ideje, akkor szüljön, ha teheti. Na most ugye tudjuk, hogy az élet az nem mindig így van. Szerintem nagyon sokan, főleg ebben az országban, vagy túl korán szülnek, vagy túl későn. A túl korán az, hát hogy is mondjam, nagyon sokszor véletlen műve tud lenni, tehát a meggondolatlanság a fiataloknál. Másik része pedig az, hogy egyszerűen egyre több fiatal küzd egzisztenciális problémákkal, nagyon kevesen tudnak elhelyezkedni biztos állásba, nagyon keveseknek van megoldva a lakáskérdés, és az pedig borzasztó fontos egy családalapító fiatal pár számára, hogy ahova az a gyerek jön, az valahol saját otthon legyen. Nem mindenki olyan szerencsés, hogy családi házba lakik a szüleivel, esetleg ahol egy lakrészt ki tudnak alakítani, vagy el tudnak foglalni, és akkor oda tudnak vállalni gyereket, mert nagyon sokan ezt csinálják. Nagyon sokan egy lakásban vannak a szüleikkel, amikor aztán elhagyják az otthont, akkor lakbérbe mennek, az pedig nagyon későn tehetik meg, hogy valamilyen hitelt fölvéve tudjanak saját otthont teremteni maguknak. A negatív természetes szaporulat nem kizárólag az idősebb korban való szülések következménye, nyilatkozta a szerbiai RTV-nek Goran Penev, népességtudományi kutató. Problém je, što
sve veći procenat žena iz fertilnog perioda, iz reproduktivne starosti, izlazi bez dece. To je ono što je novo u poslednjih 10-15 godina za Srbiju. Nije problem ako se promeni model, starostni model fertiliteta, ali ako za posledicu imamo i sve veći udeo bez dece, žena bez dece, to je već alarmantno. Demografska situacija daleko od toga da je povoljna, vrlo su nepovoljni trendovi, ni se nastavljaju. To je najočiglednije u kretanju ukupnog broja živorođene dece. Mi smo prema prethodnim rezultatima Republičkog zavoda za statistiku 2018. godine imali prvi put manje od 64.000 živorođenja. To prvi put, znači prvi put protekli 120 godina. To je manji broj živorođenja nego bilo koje godine od 1900. do danas. To je manje živorođenja nego što je bilo u godinama tokom prvog i drugog Balkanskog rata. Szerbiában a lakosság előregedése komoly problémát jelent. Folyamatosan emelkedik az átlag életkor, ami jelenleg 43 év. A fiatalok a jobb életkörülmények megteremtésének reményében tömegesen vándorolnak ki az országból. A biztos állás mellett ugyanis az embereknek fontosak a megfelelő munkafeltételek és a fizetés nagysága is. A szabadkai Szuknovics Jaszminka szerint nehéz családbarát állást találni, emellett a bérek is nagyon alacsonyak. Inače zaposlena sam, mali plata jako mala i tražim bolji posao. Šta vam bi odgovaralo? Koja plata ili kako? Pa da je barem preko 30.000 plata, da je barem 35.000. Radim u trgovini i trgovina je užasno mala plata i to je to. Jednostavno tražim posao sa većom platom. Nije mi bitno ni da li u smenama posao, niti bilo kakav, ali bitno je da je plata bolja. Šta mislite, šta je bitnije, posla ili porodica i zašto? Pa vidite, posao u trgovini jako malo vremena imaš i za porodicu. Jako malo, jer su ti vikendi uglavnom radni, to je jako malo vremena. A ipak u fabrikama i ovima ostalim ipak imaš neke vikendi, imaš neke praznike, ovdje nemaš ništa. Nemaš ni 1. maj, nemaš ni apsolutno ništa. Míg az 50-es években 160 ezer gyerek született évenként, addig az utóbbi években átlagosan csak 65 ezer élve született gyermeket jegyeznek Szerbia területén. Legalábbis erről tanúskodnak a legújabb statisztikai adatok. Amennyiben nem változik a helyzet, országunkban 2061-ig 2 millióval csökkenhet a szerbiai lakosság száma, áll az Egyesült Nemzetek Szervezetének becslésében. Orbán Viktor magyar miniszterelnök hétfőn a Szabadkai Városháza dísztermében tartott előadásában beszélt az elvándorlásról és a gyermekvállalás ösztönzésének fontosságáról. A magyar miniszterelnök elmondta, Magyarországon már sikerült visszafordítani az elvándorlás folyamatát, és ez szerinte Szerbiában is lehetséges. Minden nap pótolhatatlan veszteség, hiszen minden nap mennek el a vajdaságból. Magyarok is mennek el. És mindannyiunkat ugyanaz a kérdés aggaszt, hogy akik elmentek, visszajönnek-e? Illetve az asszonyok szülnek-e elég gyereket azok helyett, akik elmentek? Ez a két nagy kérdés van előttünk. Egyik ügyben sem állunk különösebben jól, ha a demográfiai mutatókat nézzük. Tehát nekünk nem kisebb feladatunk van, mint hogy egy olyan fejlődési pályára segítsük a vajdaságiakat, az itt élő embereket, családokat, vállalkozásokat, hogy belátható és hihető legyen, hogy van egy olyan pont, ahova elérhetünk, és ahonnan, ha azt elértük, már nem érdemes többet elhagyni ezt a térséget. Most nehéz hinni abban, hogy ilyen pont létezik, ugye? Mert látjuk a készülődést, hogy a fiatalok elmennek, és halljuk az érveiket, és így tovább. De ha önök jól számolnak, jól kalkulálnak, és a terveink valóra válnak, akkor nincs olyan messze az a pont, ahol egyszer csak azt veszik majd észre, hogy az elvándorlás mértéke elkezd lassulni. Aztán szépen fogyni, és aztán megfordulni. Magyarországon ez megtörtént, ezért merek ilyenekről beszélni önöknek. Magyarországon két év óta az a helyzet, hogy kevesebben mennek ki munkát vállalni, mint amennyien visszajönnek. És a folyamat egyfolytában erősödik. És ha a terveinket sikerül megvalósítani, és miért ne sikerülne, akkor a következő három évben ez a folyamat még látványosabb lesz.
és Magyarországra megindul egy nagy arányú visszaáramlás. Mindig lesznek, akik elmennek, és az nem is baj, mert világot látni jó dolog, külföldön tanulni jó dolog, valamennyit dolgozni külföldön az is jó dolog, de családot már inkább itthon érdemes alapítani, mert az ember mégiscsak oda tartozik, ahova született. Magyarországon ez a fordulat küszöbben áll, vagy már el is kezdődött. És ha Magyarország képes volt erre a fordulatra, akkor szerintem, ha önerőből nem is, de az anyaország segítségével a vajdaság is képes lesz erre a fordulatra. Én erősen hiszek ebben. És ezért az ide küldött pénzt mi sosem tekintettük segítségnek vagy segélynek, hanem egy olyan beruházásnak tekintettük, amely segít megtartani az itteni fiatalokat, segít megtartani a jövőt, és segít összekapcsolódni a vajdasági magyarokat Magyarországgal, a vajdasági gazdasági rendszert a magyar gazdasági rendszerrel. Sőt, uraim és hölgyeim, horribile dicto, oda jutottunk, a magyar gazdaságban most már van annyi szufla, hogy ma arról is tudtam tárgyalni, sőt megállapodásokat is kötni a szerb állam vezetőivel, hogy a vajdaságon kívüli területeken is megjelenik majd mérhető, érzékelhető, komoly nagyságrendű beruházás és magyar tőke, ami részben szerintem önöknek is jó, mert azt a vádat, miszerint nekünk csak vajdaság fontos, mert mindenfajta titkos terveink vannak, és nyilván azért csak vajdaságig látunk el, ezt a vádat ez teljes egészében anulálja, hiszen nyilvánvalóvá tesszük, hogy nekünk egész Szerbia fontos, és Szerbiát egészében tekintjük egy üzleti lehetőségnek a magyar tőke számára. Másfelől pedig tudunk együttműködni szerbekkel a vajdaságtól délre is, közös cégeket tudunk létrehozni, és őket is érdekelté tudjuk tenni a szerb-magyar együttműködés sikerében, mert azt is meg kell érteni, hogy nekünk szerbekre is szükségünk van, akik hisznek és érdekeltek a szerb-magyar együttműködésben. Tehát ha az együttműködés útján tudjuk a lehetőségeket kibővíteni a magyarok számára, az mindig könnyebb, mindig biztatóbb és mindig hosszabb távú, mint hogyha a szerbek ellenében kellene eredményt elérni. Ezért becsüljük meg azt a lehetőséget, hogy ma Szerbia és Magyarország kormánya között jó viszony van, együttműködés van, bizalmi alapokat hoztunk létre, és a szerbeknek is szüksége van Magyarországra, ha másért nem, hát az Európai Uniós csatlakozás miatt mindenképpen, de nekünk is szükségünk van a szerbekre, mert az Európai Unión belül is olyan csatákat kell megvívnunk, ahol a közép-európai országok súlya számít. Mert azt is jól lehet látni, hogy fontos kérdésekben más gondolnak a közép-európai népek, és más gondolnak a nyugat-európai népek. Ilyen például a migráció, de ilyen a családmodellnek a kérdése, és még számos kulturális kérdés. Tehát nekünk, magyaroknak is érdekünk, hogy az unión belül minél nagyobb számban legyenek Közép-Európából érkezett országok, és a Szerbia tagság azon túl, hogy önöknek jó, a teljes magyar nemzeti közösségnek a hasznára válik, hiszen erősíti a magunkfajta gondolkodásúak csoportját az egész Európai Unión belül. Vajdaságban az elmúlt években ugrásszerűen megnőtt a málna és földi eper ültetvények száma. A szervezetlen felvásárlás és a nem megbízható ár miatt azonban sokan felhagytak a gyümölcs termesztésével. Most a fekete berkenye, azaz az arónia, valamint a fekete áfonya közismertebben a borovnica termesztésében és annak feldolgozásában próbálnak szerencsét a kisföld területtel rendelkező gazdák. A bogyós gyümölcs termesztése bár egyszerűnek tűnik, mégis szakértelmet és megfelelő körülményeket követel. Virágzásnak indult a földi eper az Óbecsei Jovánovi Dániel ültetvényében. 6 éve foglalkozik termesztésével, és mint mondta, hullámzó hozamot és árat, valamint ugyanígy a termelőtársak kedvét is látta az ágazatban. Szerinte nem kizárólag a friss gyümölcs megtermelését, hanem a feldolgozást kell megcélozni. Szerintem az a fontos, hogy évekig kitartóan csinálni, és megtalálni egy kontinuitást a termelésbe, hogy minden évben megpróbáljunk egy fix minőséget, fix termésmennyiséget hozni, és úgy tudunk csak átvészelni. És én, amit még látok, hogy nem feltétlenül a 10-20 hektáros területek az érdekesek, hanem és legalábbis, ahogy én látom, inkább kisebb területbe, amit még úgymond a család el tud végezni maga, egy kis persze külsős segítséggel, és nem viszonteladóknak, hanem megpróbálni saját
saját maga értékesítse az ember a termét, mert szinte csak úgy tud olyan árat kapni, hogy megfelelő legyen is, és ki tudja hozni a költségeket, meg aztán még keressen is belőle. Ehhez párosul a feldolgozás is? Ehhez akár párosulhat a földolgozás is. Mi is azért kezdtünk el földolgozni, mert volt egy év, mikor nagyon sok földieprünk volt, és nagyon rossz volt az ára, és nem szerettünk volna 60-70 dinári továbbadni, ami a termesztési árnak alatt van jócskán az az ár. És akkor döntöttük el, hogy próbáljunk készíteni belőle valamit. Bátyámnak jött az ötlete, hogy földieprő bort készítsünk. És akkor abban az évben volt egy kísérleti 1-200 literes próbálkozásunk, ami nagyon jó sikeredett, nagyon hamar szétkapkodták az emberek, és azóta folyamatosan minden évben készítünk földi eperbort. Cél az, hogy minél több termén földolgozzunk, és hogy ne kelljön szenvedni ebben a friss gyümölcs értékesítésével, mert nagy teher. Tavaly az összeset saját magunk kilózgattuk ki, és úgy ez egy kiló szinte nem lett eladva viszont eladónak. Nagy teher, 5-6 eladó helyünk volt, az folyamatosan követni, föltölteni, szóval nem egyszerű dolog, de viszont csak így lehet extra profitra szert tenni. A földi epret sok termelő elsősorban friss fogyasztásra termeli, ám a külföldi piac is nagy érdeklődést mutat minden hazai bogyós gyümölcs, így a földi eper iránt is. Nenad Magazin egyetemi tanár azt mondja, hogy a csábító piaci lehetőségeket azonban mérlegelni kell, és nem minden áron az állt termesztő berendezésbe előállítani a drága korai gyümölcsöt. Kvalitetna stona jagoda u velikoj mjeri se izvozi upravo iz Vojvodine, gdje postoji mogućnost proizvodnje na većim površinama. Jagoda se odlazi za Rusiju, odlazi za okolne zemlje, čak za zapadnoevropske zemlje, tako da možemo reći da je to i dobar izvozni brend. Dio jagode u Vojvodini uglavnom veoma malo jagode je namijenjeno preradi. To je više u preradi završi jagoda koja nije dostigla kvalitet prve, nije za stonu potrošnju. I ono što je najvažnije što se tiče nekog dostizanja kvaliteta je maksimalno dvogodišnji ciklus proizvodnje. Znači jedne godine se jagoda sade u optimalnom periodu, iduće godine imate pun rod na proljeće. Puna agrotehnika, znači odgovarajuće đubrenje, navodnjavanje i vi imate odgovarajući kvalitet koji je prije svega zadovoljavajuća krupnoća i organoleptički sastav ploda. Plod mora da bude s određenim sadržajem suve materije i mora da bude zadovoljavajuće čvrstine, pogotovo ako je za izvoz. U godinama loših cijena, u godinama kada imamo loše agroekološke uslove, onda kvalitet pada i onda dobar dio jagode završava u preradi, što nije dobro jer cijena te jagode je uglavnom lošija. A minőségi termelés egyik alapföltétele az öntözés, hiszen az időjárási viszonyok alakulása kiszámíthatatlan. Az egyetemi szakemberek szerint oda kell figyelni az öntöző víz minőségére, mert hosszú távon nem csak a berendezésben, hanem a gyümölcs minőségében is károk keletkezhetnek. Az Újvidéki Mezőgazdasági Karon végeznek vízminőség ellenőrzést, ami alapján osztályozzák az öntözésre alkalmas vizeket. Ta klasa podrazumeva, znači da se kaže da li je ta voda upotrebljiva ili nije upotrebljiva. Zašto to govorimo? Zato što je voda u primjeni kao za navodnjavanje biće u svakom slučaju dobra za biljku, ali u višegodišnjem korišćenju te vode može da dođe i do nekih oštećenja kako za biljku u smislu smanjenju prinosa, tako i sa druge strane za promjene u zemljišnom substratu i naravno za korišćenu opremu kod koje može doći do začepljenja. A mezőgazdasági titkárság évek óta pályázatot hirdet meg kutak fúrására és öntöző berendezések beszerzésére. Mégis felvetődik a kérdés, hogy kútból vagy folyóvízből öntözzenek-e a gazdák. Ono što treba reći jeste da su promjene kako u podzemnim, tako i površinskim vodama
godinama u toku vegetacione sezone postoje fluktuacije, odnosno promenjive su, i zbog toga je potrebno raditi bar 2 do 3 puta godišnje proveru upotrebljivosti vode za navodnjavanje. Az Újvidéki Mezőgazdasági Karon egy-egy minta ellenőrzése 15 000 dinárba kerül. Ha figyelembe vesszük azt, hogy hosszú távon milyen előnyökkel jár a minőséges víz öntözése való használata, és a megtermelt termés beltartalmi értéke is ezáltal javul, akkor az ellenőrzés értéke nem mondható költségnek, hanem inkább beruházásnak. Branislav Nedimović, szerb mezőgazdasági miniszter, a szerb-magyar közös kormányülés alkalmával adott interjúban a Pannon RTV-nek elmondta, komoly befektetések és szoros együttműködés várható a két ország között a mezőgazdaság terén is. A bogyós gyümölcsök termesztése és feldolgozása is téma volt a kétoldalú megbeszéléseken. Znači zajednička sednica vlade Srbije i vlade Mađarske ovdje u Subotici. Kako ocenjujete saradnju dve vlade u oblasti poljoprivrede? Pa gledajte, ja mogu da kažem što se tiče poljoprivrede da sve teme su u fokusu i išli smo korak dalje. Sad idemo na zajedničke investicije. Ne samo u oblasti primarne poljoprivredne proizvodnje, nego u oblasti prerade. Na prošloj zajedničkoj sednici vlade u Budimpešti potpisan je memorandum o izgradnji fabrike za preradu voća na prostoru Srbije. Ta fabrika je počela da se gradi u Arilju. Ona je vrednost investicije oko 7,5 miliona eura. Tako je to dovoljno pokazatelj da više ne bavimo se samo usaglašavanjem sertifikata, zakonodavnih okvira, nego idemo na konkretne stvari i mislim da to je jako važno. Pored toga, vlada Republike Mađarske na prostoru Srbije investirala još u nekoliko kompanija u jednu farmu. Tako ja mogu da kažem da naši odnosi, kad bi rekao da su savršeni, to bi bila slaba reč. Tako vas pitam, da li može Srbije, struka Srbije, da nauči nešto od Mađarske na svom evropskom putu u vezi, naravno, poljoprivrede? Da li imamo neke razmenu tih informacija? Pa mi imamo stalno sa mađarskim ekspertima komunikaciju vezanu za pregovaračke pozicije Vlade Republike Srbije u sektoru poljoprivrede i naravno su ta iskustva dragocena. Ono na čemu stavit ćemo akcenat u budućnosti, to je na zajedničkom radu u borbi protiv svih zaraznih bolesti koje se pojavljuju u sektoru stočarstva. Mi nemojte zaboraviti, i Mađarska i Srbija su zemlje u kojima je svinjarstvo jako razvijeno. Nama se suočavamo sa izuzetno velikim problemom, uopšte svi kao region, sa afričkom kugom svinjama, i na tome moramo dosta raditi. A pored toga, ja bih iskoristio priliku da se zahvalim mađarskoj vladi na podršci koju smo dobili u pogledu angažovanja ledolomaca na reci Dunavu, jer da nemamo taj sporazum o sektorskoj saradnji na prostoru Dunava do Beograda, mislim da je bilo jako velikih problema, ali zato je služe dve vlade, zato služe dobri politički odnosi. Da li možemo nešto saznati ovako unapred o ovim dogovorima koji danas rade? Da li ima neki u budućnosti još neka konkretnija saradnja kao što je bilo sa malinarima? Ja sam pre nekoliko dana dobio pismo od Ministarstva spoljnih poslova Republike Mađarske, pošto se oni bave između ostalog i spoljnom trgovinom, da su formirali fond, da su donijeli odluku na sednici vlade, formiraju fond od 35 miliona eura za podršku investicijama na prostoru Zapadnog Balkana, gde je fokus na prostoru Srbije. Mi u ovom trenutku razgovaramo o 3 ili 4 nove investicije u preradi voća i povrća. Mislim da su to najvažnije stvari. Hvala lijepo. A köztudatban a tej és a tejtermékek úgy szerepelnek, mint az egészséges táplálkozás alapköve. Sok ember számára a napi étrend részét képezi, viszont a nem megfelelően kezelt vagy túlzott mennyiségben fogyasztva akár ez sok egészségügyi probléma forrása is lehet. A
mai modern világunkban eléggé megoszlott a vélemény arról, hogy napi szinten mennyi tejet is kellene fogyasztanunk. Egyes szakértők és orvosok szerint egy egészséges felnőtt embernek napi fél liter tejet kellene fogyasztani, míg mások inkább a tejtermékeket részesítik előnyben. Azt ugyan tudjuk, hogy a csecsemők az egészséges anyatejre vannak utalva, és a szakértők szerint a gyerekeknek is szükséges a megfelelő mennyiségű tejfogyasztás napi szinten. Fél liter tej 70%-ban fedezheti egy általános iskolás gyerek napi kálcium igényét. Felnőtteknél ez a szám 50-60% is lehet. Arról, hogy ki mennyi tejet, tejterméket fogyaszt a családban, és mennyire tartja egészségesnek, a szabadkai tejpiacon kérdezősködtünk. Én azt gondolom, hogy már így korosabb léttel tejet kevesebbet fogyasztunk, meg nem is ajánlatos annyira, de a túró és a sajtok az természetes. Túró talán minden héten kell, hogy kerüljön az asztalra, akár körözöttnek, zöldhagymával, ilyesmi, vagy süteménynek készítve, vagy túros tészta, hát az egyik legjobb kaja. Ez is a család, gondolom. Igen, természetesen. Kalmár Nándorék napi szinten fogyasztanak tejet, emellett kis mennyiségben árulják is a piacon. Elmondása szerint a házi tehéntej sokkal egészségesebb, mint a bolti, már hőkezelt tejtermékek. Attól egészségesebb nincs semmi, mint a tej. Termék, gondolom, különösen olyan, amit mink termelünk. Ami a tejgyárban vannak, azok még hónapokig nem képes megaludni, az a tejgyárban, ami vannak, azok az nem tej, az nem is látott még tehenet se. Hogy onnan kezdjük ez egész, úgyhogy ez egy annyira szép, vigába adják ők, nem tudom, még drágában is adják, mint mi, de akkor is. Tele van micsodával, gondolom, ilyen tartósítókkal, mindennel, kicsiknek nem egészséges. Sokan veszik tőlünk azért, mert kicsiknek kell, tudják, hogy biztos, hogy nincs bekever, nincs tartósítóba minden, úgyhogy nem érgezzük a népet, tehát olyan dolog ez a miénk. Önök otthon a családban fogyasztják egyébként? Ugyanúgy, igen. Szinte minden nap, mondjuk olyan, hogy fejenként azt a fél literre, mit tudom én, és fogyasztjuk. Szabó Cibolya György is a piacon értékesítette ma a házi tejet. Náluk rögtön a fej is után jól kimosott üvegekbe kerül a tej. Elmondása szerint ez csak otthon forralni kell, és már fogyasztható is. Szerinte kelendő a piacon. 3-4 fejűs tehenet tartunk. Ha most kihozok egy 10 üveggel, akkor annyival is, mert a csarnokba szoktuk vinni a tejet is, ottan 23 dinár 76 parát kapunk, meg 7 dinár prémiumot, hogyha átbírunk adni egy hónapba 1000 liter tejet. És akkor itt a piacon mennyiért szokta értékes? 50 dinárt kérünk érte, és akkor... Kelendő? Hát most mondjuk rá neki, akiknek már ismerik, akkor jönnek hónap is, a kelendő, hát minden élelem kelendő. Szabó Győző gazdaságában már nagy mennyiségben folyik a tejtermelés. 130 fejős tehénnel foglalkoznak, ami napi szinten 3000, éves szinten pedig több mint 800 ezer liter friss tejet jelent. Elmondása szerint ahhoz, hogy jó minőségű tejet tudjanak termelni, elengedhetetlen a megfelelő takarmány a teheneknek, emellett ekkora mennyiségnél már a gépesítés is fontos. A követelmény az nagyon nagy a minőség iránt. Tehát minőséges takarmányt kell nekik előállítanunk, folyamatosan kell bővítenünk a gépeket, ami kiszűri a szomatikus sejt problémákat egyedenként, tehát hogy ne legyen probléma az átadásnál a szomatikus sejt mennyiséggel, ugye, tehát nem egyszerű megtermelni. Hát csak ezzel lehet, csak minőséges takarmánya és odafigyelése, még sok munkával. Mennyire gépélyesített a tejtermelés? Tehát teljesen gépesített, úgy az etetés, tehát szinte minden gépesített, ami ugye költséges, de másképp nem tudjuk ezt a szintet tartani, hogy minőségben is, meg mennyiségben is tudjunk így termelni. Mikor történik a teheneknek a fejése naponta? Teheneknek napi kétszer van fejve, ugye, nem? Tehát vannak, akik háromszor is fejnek, mi reggel és délután, vagyis hát este, 12 óránként. De reggel 6-tól szoktunk, viszont délután még már 4:30-tól van a fejés idő. És ez hogyan néz ki? Hát ez egy 2x9-es fejű állásban történik, ahol bemennek a tehenek, ugye, és az olyan 20 percenként per túra, tehát 18 darab tejénnek 20 perc a fejés ideje, ami szintén gépesített, komputerizált, kiszűri a betegtőgyű teheneket, zsírmérő, kilót, mindent, tehát amit kell, hogy mérjen a
tejben, azt mindent ki tud mutatni. A szakértők szerint manapság már nagyon kevés tejet fogyasztanak az emberek, valahol kiveszett az étrendünkből. Inkább alapanyagként használjuk a konyhában, pedig egészséges. De valójában mit is tartalmaz a tej és a tejtermékek, valamint milyen esetleges mellékhatásai lehetnek? Tej ugye nagy része víz, folyadék, ami a táplálék, tehát a táplálkozásban fontos, tartalmaz fehérjéket, cukrot és zsírokat, tejzsírt. Ugye az üzletbe kapható tejben már kevesebb tejzsír van, úgy szintén talán változtatják a többi összetevőt is, de tejzsírt azt tudjuk, hogy van zsírszegény tej, vagy teljes zsírtartalmú tej, de a fehérje, talán a fehérje, tejben lévő fehérje a legfontosabb, mert a tudomány mostani állása szerint az, ami kiváltja a legtöbb, vagy a legtöbb mellékhatása a tejben lévő fehérjének van, és ezért a gyermekorvosok manapság nem is igen ajánlják a kisgyerekek túl korai tehéntejjel való táplálását, tehát tudjuk, hogy most a szoptatás nagyon trendi, hogy nem csak trendi természetesen, hanem tudományosan is alátámasztva a legfontosabb, hogy anyatejjel tápláljuk a kisbabákat, mert a tehéntej, még ha kétharmados tej is, nagyon sok fehérjét tartalmaz, sokkal több fehérjét, mint az anyatej. Az anyatejbe több a cukor, a tehéntejbe több a fehérje, és ezeknél a gyerekeknél már kis babakorba, gyerekkorba testsúlygyarapodáshoz vezethet a túl sok fehérje, tehát sokkal nagyobb az esély, hogy ezeknél a gyerekeknél túlsúly, tehát túlsúlyos gyerekek legyenek később, sőt már kisbabakorban is. A doktornő szerint a gyerekeknél a túlzott tehéntej fogyasztása fehérjék miatt nagyban növeli az allergiás tünetek kialakulásának lehetőségét, legtöbbször az emésztőrendszerben. Tipikus tünetek a szájban fellépő bizsergő érzés, a nyálkahártyák duzzanata és viszketés a bőrön, légszomj, valamint gyomor és bélrendszeri panaszok. A tej tartalmaz sókat, szulfátokat, foszfátokat, amelyek meggátolják a vas felszívódását, emellett túl szegény esszenciális zsírsavakban és nem tartalmaz prebiotikumokat sem, de számos tévhit kering a vitamin tartalmával kapcsolatban is. Ami még talán fontos volna megemlíteni, hogy a tehéntejben nagyon kevés nyomelem van, szelén, vitaminok, vannak még fel bizonyos vitaminok, de mondjuk a D3 vitamin, ami szintén egyik nagyon fontos része a táplálékunknak a csontok fejlődésében, az is kevés van benne, úgyhogy ezt azért is kell utólag adagolni a gyerekeknek is. A krónikus betegségeknél szintén fontos a D-vitamin, tehát idősebb emberekről is beszélünk, még felnőtt emberek, akik nem csak idősek, fiatalabbak is, tehát hogyha nem tartózkodunk eleget napon, nincs elég D-vitamin, akkor, és nyomelem, ez nagyon fontos a közérzetünkhöz, az ellenálló képességünkhez, tehát az egyik manapság a D-vitamint már nem csak mint vitamint emlegetik, hanem már mint egy olyan anyagot, talán inkább mint enzimet emlegetjük, mert nagyon fontos az ellenálló képességünkben, nem csak a csontképzésben, csont sűrűség kialakulásában, hanem az ellenálló képességünk fejlődésébe is. Dr. Apróbarát Mária mellett még hozzátette, hogy tej helyett inkább fogyasszunk tejterméket, mint például jogurtot, túrót és kefirt, mivel ezek sokkal egészségesebbek és sokkal könnyebben emészthetők. Alekszandar Vulin, szerb védelmi miniszter szerint kitűnő a két ország katonasága közötti együttműködés. A miniszter a behívókról is beszélt a Pannon RTV-nek adott interjúban.
Ja sam veoma zadovoljan našom saradnjom. Mi imamo zajedničke vojne vežbe, što je uvek najviši oblik saradnje između dve armije, ali isto tako sarađujemo kada je u pitanju obuka, kada su u pitanju naše medicinske službe. Takođe imamo i zajedničko učešće u mirovnim misijama. Dakle, mi smo, stvarno možemo da kažemo da između Mađarske i Srbije, a pogotovo između naših vojski, nema ni jednog otvorenog pitanja. Ostalom, i lični odnosi predsjednika Vučića i premijera Orbana su takvi da zaista otvaraju široko polje zajedničkog djelovanja. Da li na neki način opterećava ove odnose da Mađarska je članica NATO-a, a Srbija želi da ostane nezavisna u tom smislu, znači želi da drži dobre odnose sa Rusijom, a i sa zemljama Zapada? Mađarska poštuje našu neutralnost i nismo nikad videli da je to problem za naše severne susede. Ali ima još jedna stvar. Mi nikad nećemo zaboraviti 1999. godine da Mađarska se nije priključila agresiji NATO pakta na našu zemlju, da nije dozvolila da se iz njenog vazdušnog prostora napada naša zemlja, da nije zatvorila svoje granice, da nije uvela vize, da je bilo mesto gde su se sklanjale i naša deca, da Mađarska te 99. godine je uradila sve što je mogla da nam bude bar malo lakše i nije nam ni malo otežala. Mi to nikad nećemo zaboraviti. Malo pitanje koje nije u vezi toliko sa zajedničkom sednicom. Počeli su se deliti pozivnice za one vojnike koji nisu služili vojni rok, nego u civilnoj službi. Kakvi su povratne informacije, da li ti ljudi žele, ne žele, kako komentarišete? Veoma dobre, sa velikim zadovoljstvom to moram da kažem. Ljudi se odazivaju. Nije to veliki broj, to je svega nekoliko stotina budućih pripadnika naše rezerve, ali ljudi se odazivaju jer shvataju, razumeju potrebu da morate da se obučite za ono najgore i da tih 15 dana vašeg života neće vam ništa promeniti, osim što ćete naučiti nešto novo i osim što ćete naučiti nešto što vam može biti korisno, ne samo kada govorimo o ratu, nego i kada govorimo o elementarnim nepogodama, kada govorimo o onim stvarima koje svakom od nas mogu u životu da se dese, zaštite nekada nekome koja je pomoć potrebna, njega ili njegovu imovinu. Kao što znate, i ja sam to prošao, tako da stvarno ne vidim razlog da i bilo ko drugi ne da tih 15 dana svog života. A ovi ljudi koji su služili redovan vojni rok, njima se isto nastavlja rezerva u tom smislu klasične reči? Postoji klasična rezerva, naravno oni koji su služili vojni rok, oni se pozivaju više manje redovno, nisu to tako veliki brojevi, ali znate kako, već prolaze godine, mi smo ukinuli vojni rok i sad ti ljudi već ulaze u određene godine kada polako postaju neinteresantni za klasičnu rezervu. Svi smo mi stariji ljudi i nismo baš, Bog zna kako, važni za vojsku. Ovi mlađi svakako jesu i ajde bar njih da obučimo. Da, postoji malo nesporazum oko toga. Neki su mislili da ovi ljudi koji su služili redovan vojni rok, njima neće stići pozivi za rezerve, samo onima koji nisu služili. Znači, to onda nije tačno? Ne, nije tačno. Dakle, tu stižu redovno. Za one koji služili vojsku, oni imaju poseban raspored, iz njih redovno stižu. Ali, znate, od ukidanja vojnog roka do danas, nekih 200.000 zdravih, sposobnih muškaraca, starijih od 30 godina, nisu prošli ni jedan vid obuke. Ovo je neki, uslovno rečeno, švajcarski model, gde se 15 dana jednom u nekoliko godina prođe kroz osnovnu obuku i nije to veliko opterećenje. Ministre, hvala vam lijepo. Hvala vam. Szerbia és Magyarország között évekre visszamenően jó az együttműködés a honvédelem terén, 2015 óta pedig az illegális migráció megfékezése terén is, nyilatkozta Benkő Tibor magyar honvédelmi miniszter hétfőn a közös kormányülésen a Pannonár TV-nek. Rendkívül intenzív és azt lehet mondani, hogy évekre visszanyúló szoros kapcsolat van Szerbia és Magyarország között a honvédelem ügyében, és többek között 2015 óta az illegális migráció tekintetében is elismeréssel és köszönettel tartozunk Szerbia felé, a szerb emberek felé, hogy azt az illegális migrációt úgy kezelték, amellyel segítették Magyarországot, a magyar embereket, hogy meg
meg tudjuk oldani, hogy Magyarországra illegálisan, engedély nélkül senki ne tudjon belépni. Tehát nekik is köszönhető az, hogy olyan erős műszaki zárrendszert, kerítésrendszert tudtunk felépíteni, amely most is biztosítja ennek a feladatnak a végrehajtását. De ezen túl rendkívül sok együttműködésünk van más területen is, hiszen az Ohiói Nemzeti Gárda, mint mindkét ország támogató nemzete, évekkel ezelőtt kötött megállapodást a béke fenntartás partner kapcsolatrendszerében, de közös gyakorlataink, kiképzéseink vannak, különösen gondolok itt az árvízvédekezésben résztvevő műszaki erőkre, vagy éppenséggel az egészségügy területén, hiszen olyan egészségügyi, katona egészségügyi képességekkel rendelkezik Szerbia és Magyarország, hogy ezeket a tapasztalatokat meg kell osztanunk most is és a jövőben is. Valamint nagyon jó az együttműködésünk a légikutató mentőszolgált tekintetében, tehát számtalan olyan dolgot tudnék felsorolni, amely garanciát ad nem csak a mának, hanem a jövőnek egyaránt a két ország katonai kapcsolatai vonatkozásában. A Magyar Honvédség nem csak a déli határt védi, hanem tulajdonképpen Szerbia déli határait is, ugyanis magyar honvédek kontingensként a migráció megfékezésére Észak-Macedóniába és Szerbiába is érkeztek. Vannak-e tervek ezeknek a kontingenseknek a növelésére, illetve kiterjesztésére a hadműveleti és a műveleti területnek? Magyarország számára rendkívül fontos, elmondtam a miniszter úrnak, a Nyugat-Balkán stabilitása és biztonsága. Éppen ezért békefenntartói katonáinknak jelentős részét azt lehet mondani, hogy mintegy 50%-át a Nyugat-Balkánon alkalmazzuk, és ezt természetesen erősíteni fogjuk, erősíteni akarjuk, mert így tudjuk biztosítani azt, hogy mind Magyarország, sőt, Nyugat-Európa biztonsága is, mondjam úgy, hogy elvégezhető legyen, fenntartható legyen, hiszen számunkra rendkívül fontos, hogy az ország déli részén béke, biztonság, stabilitás legyen, nem kevésbé, mint az is, hogy mind Szerbiában, mind Magyarországon élő kisebbségek megtalálják helyüket, szerepüket, és jól érezzék magukat ott abban az országban, ahol élnek. Nagyon fontos megemlíteni, hogy arról is beszéltünk, hogy a hadisír gondozás, hadisír emlékhelyek felállítása, megemlékezések megtartása, az kapjon nagyobb hangsúlyt, erősödjön ez az együttműködésünk, hiszen mindkét ország fontosnak tartja a kisebbségi kérdések megfelelő kezelését, és természetesen azt is, hogy elődeinkről, őseinkről, katonáinkról, katonahőseinkről közösen emlékezzünk meg. A magyar kormány agrárminisztériumának segítségével megvalósuló gördülő zöldítő műhely nemrégiben Szabadkára is ellátogatott. A gyerekek a Jurta sátorban interaktív előadásokon vettek részt, amelyen megismerhették a környék állat- és növényvilágát. A magyar kormány agrárminisztériumának segítségével megvalósuló gördülő zöldítő műhely először érkezett Szabadkára. A gyerekek a Jurta sátorban interaktív előadásokon vettek részt, amelyen megismerhették a környék állat- és növényvilágát. Nem, az alvasmarha az más. A gyerekek nagyon élvezték az előadást, mindenki lelkesen jelentkezett, ha a különböző állatok neveit kellett megmondani. Volt a vaddisznó, volt a szarvas, az őz, a nyúl. És mi tetszett neked ebben az előadásban a legjobb? Hát nagyon tetszett, hogy így bemutatták az állatokat is, nagyon sok mindent tanultunk. A kedvenc állatom az őz, és ugye őrülők beszéltek, és ugye bemutatták, hogy hogy hívják őket, meg minden. A környezetvédelem fontos szerepet játszik az iskola életében. Sok diák figyel oda rá, hogy környezettudatosak legyenek az iskolában is. Arra figyelek, hogy nehogy szemeteljek, hogy mindig a szemetesbe dobjam ki a szemetet, meg nem szabad
Nem szabad szemetelni, meg nem szabad bántani a környezetet. Az iskola dolgozói több szempontból is fontosnak tartják a környezettudatos nevelést a tanintézményben. Ezért nagyon örültek, amikor megtudták, hogy ilyen műhely munkára nyílik lehetőség. A tanítók is örülnek, hogy interaktív foglalkozásokon vehetnek részt, hiszen így a gyerekek számára sokkal intenzívebb élményt és így maradandóbb tudást jelent nekik. Két szempontból is jelentős iskolánk részére, mert mi tanítók igyekszünk fejleszteni a pozitív környezettudatos viselkedést a gyerekeknél, és ezt minden úton, módon próbáljuk véghez vinni, és szerintem ebben a korban ezt nagyon hatásosan tudjuk művelni, mivel a gyerekek azokhoz nagyon közel áll a természet, szeretik az állatokat, szeretik a növényeket, szívesen kirándulnak, és ez a program is elősegíti a gyerekeket abban, hogy még közelebb kerüljenek az állat- és növényvilághoz, illetve a környezetvédelem jelentőségéhez. Az iskolában azonban nagy hangsúlyt fektetnek a multikulturalizmus fontosságára is, ezért a szerb nyelvű diákok is megtekinthetik majd a jurtát. Tanáraink nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy tanulóink megismerjék egymás történelmét, kultúráját, hagyományait és szokásait, és így az előadás után a szerb ajkú gyerekek is csoportokban megtekinthetik majd a jurtát, ahol ízelítőt kapnak majd a magyar történelemből. A gördülő zöldítő program először magyarországi kezdeményezésre jelent meg nálunk. Vajdaságban elsőként a Bácskos út falvi Értük Egyesület a Moravicai Gyerekekért civil szervezet indította útjára a kezdeményezést. 20 helyszínre, 20 településre, 20 iskolába visszük el, illetve óvodába ezt a programot, amelynek a tartalma, tehát környezetünk, erdőmező állatai, azok kicsinyei, tehát nyilván gyerek szinten előadva, alsósoknak, illetve óvodáskorúaknak készítettük még el, illetve környezetvédelem, természetőrzés, szelektív személygyűjtés ebből a témakörökből áll össze, amiről mi mesélünk ebbe a jurtába, és ehhez még nyilván játékok kapcsolódnak, amelyek az előadásokhoz kötődnek. És ezeket jutalmazzuk nyilván némi nemű cukorkákkal a gyerekek számára. Az Értük Egyesület a Moravicai Gyerekekért civil szervezet munkatársai elmondták, tanárként testközelből látják, mennyire fontos a gyerekek környezetvédelemre nevelése. Ezért is tartották fontosnak nálunk is megvalósítani a gördülő zöldítő programot. Eddig tartott a közügyek hírháttér, de maradjanak velünk továbbra is, hamarosan hírek következnek, holnap pedig Vadlövő Gabriella várja önöket a híradó után, további szép estét!